2003. január 13-a. 6. napunk az antarktiszi György Király-szigeten. Elgémberedett ujjaim alig akarnak engedelmeskedni. Így aztán mindössze ennyit kanyarítok a dátum alá. Menni kell tovább. A naplót kabátom legmélyebb zsebébe rejtem. Nem lesz rá szükség, legalábbis amíg a jégen leszünk, addig biztosan nem. Szélvihar, hó és köd. Ezzel kell most megbirkózni. Sanya, gyere, segíts! Segíts a városnak! Na, ezek azok a napok, amikre azt hiszem majd Rob lesz otthon a Deával a tűzhely mellől visszaemlékezni. Expedíciónk felpakolva elhagyta a biztonságos kutatóállomásokat, és elindult a maga útján, de ilyen időben nagyon nehezünkre esik átkelni a jégsapkán. Balázs és Éva elől mennek, tapossák a nyomokat, de néha már nem is látni őket, meg a nyomokat sem. Pihenni kéne, de a sátrakat inkább nem vesszük elő. Igyekszünk most mindent biztonságban tartani. Négy természetfilmes és 3 kutató. Összesen 7-en. Tudjuk, hogy képesek vagyunk rá. Megküzdünk a természet erőivel. Van előttünk néhány szép hasadék, ezt megpróbáljuk kikerülni. Ezt meg kell találni a megfelelő utat. Úgyhogy most kicsit lefékeztünk, Péterrel megkeressük az átjutás módját. Csak az a gond, hogy nem nagyon látunk ebbe a ködbe, de kitapossuk a nyomot előre, hogyha ilyen hasadékos lesz a terep, akkor utána már ne kelljen keresgélni. Itt az Antarktisz peremén, a György Király-szigeten fogjuk tölteni a nyarat. Már amennyire ez nyárnak nevezhető. Kedvem volna most egy fotót küldeni haza ezzel a felirattal. Üdvözlet az antarktiszi nyárból. Persze a csapattársak arcáról leolvasom, hogy azért szívesen kiegészítenék egy-két szívhez szóló üzenettel. Mondjuk ilyenekkel. Az ember meggondolja most már, hogy a sarkvidéki forgatások fontosak-e az életébe. Most a legnagyobb problémánk, ami együtt húzott szánunkon, hogy darabokra hullott. Olyan terepen jövünk, hogy állandóan fölborul. Eddig egy ember bírta tartani, most már egy se. És csokit, ami tápanyagot vegyünk magunkhoz. Nem fázik a kezed? De nagyon. Nézd meg, milyen piros. Ez az ebédünk. Ez ilyenkor életetlen. Se felszerelésbe, se súlyba, se távolságban nem bírunk annyit el, mint amennyit terveztünk. Ezt újra kell értékelnünk, és újra kell tervezni a túránkat. Én így érzem. Ahogyan a havat tapossuk, lélekben talán nem is vagyunk a jégen. Gondolataink messze szállnak.
Ki tudja, lehet, hogy ugyanaz motoszkál mindannyiunk fejében. Hogy micsoda leírhatatlanul nagyszerű érzés volt repülőre szállni, elhagyni Dél-Amerikát és az Antarktisz földjére lépni. Tele önbizalommal. Mindez éppen 6 nappal ezelőtt történt. Nagyon jó. Nagyon tetszik, és hát tényleg csak kiugrani kéne valami ejternyővel. Elértünk a Herkulesre, már csak le kell szállni. Na, itt van mindenki, és reméljük, hogy minden, összes szán, összes cucc, meg a napi sajtó. És most jött el az a pillanat, amire már mindannyian nagyon vártunk. A chilei légierő Hercules típusú repülőgépén elhagyjuk Dél-Amerikát. Mindannyian magukra vettük a legmelegebb cuccainkat. Egyébként ezen a repülőgépen még ülőhelyek sincsenek, ilyen hálókon függeszkedve ülünk. A cuccaink azok itt vannak mellettünk óriási bálákban, rajta ülnek a chilei légierő főparancsnokai. Reméljük, hogy a szánok például megússzák, és minden épségben megmarad, különösen aggódunk a napelemekért és az egyéb törékeny dolgokért. Most már csak a visszaszámlálás van hátra, nem sokára végleg elhagyjuk Dél-Amerikát, és nem marad más hátra, mint az Antarktisz. Megérkezett az Antarktiszra a fagyos oázis kutató és filmes expedíció. Jelenleg épp az Uruguay által fenntartott Artigas állomáson dolgozunk, innen fogunk aztán tovább menni a jégtakaró irányába. A Chilei Antarktiszi Intézet segítségével jutottunk el a jégvilágba, jártunk már egy orosz állomáson, és jellemző az antarktiszi barátságos légkörre, hogy már egy dél-koreai állomástól is meghívást kaptunk. Valószínűleg ott lesz az egyik bázisunk, hiszen több mint 1 tonnányi felszerelésünket valahol hosszabb ideig tárolni kell. Az első magyar antarktiszi expedíció a jégtakarón átkelve fagyos oázisokban fog dolgozni. Két kínaitól kaptam egy borítékot, amin összeszedték a környezőállomás összes pecsétjét. És ezt egy rólam készült fotóért cserébe kaptam meg. Ez az a láztalpas autó, amiben most ülünk, ami a Delta főcímében látható. Emlékeztek, amikor ottan nagyon nyomják a havat, tiporják a kilométereket, és egy ilyen láztalpas húzza a terheket. Na most egy ilyenben ülünk, majd látni fogjátok kívülről is. ...1957-ben Fuchs és Hillary, 2 edzett, kipróbált vezető, valóra váltotta Shackleton 37 évvel korábbi álmát. Expedíciót indítottak, amely addig ismeretlen vidékeken haladva és a déli sarkot érintve először szelte át az Antarktiszt. Roald Amundsen híres 1911-es expedíciója után, amely elsőként érte el a déli sarkpontot. Ez volt a kontinens meghódításának következő, legjelentősebb lépése. A 7. napon végre alább hagyott a szél, és ettől varázsütésre a csapat hangulata is megjavult. Kitartóan meneteltünk a mély óban, és a jó időben újra felszabadultan oldottuk meg a nehéz helyzeteket. Sanyi, gyere, találtam egy hasadékot. Gyere, bontsuk ki. Ez nem milyen pici.
eszméletlen, hogy ebből a kis felszíni repedésben mekkora hasadék van alatta. Ez milyen mély lehet? Hát szerintem 20 méter legalább. De az érdekes, hogy itt kezdődik csak a jég. Tehát idáig ez hó. Hát legalább egy 40-50 centi hó. Hogy lehet, hogy meg is tartott volna minket. Hát lehet, hogy megtartott volna, egy picit maximum beszakadunk térdig. De az sem túl kellemes. Az sem túl kellemes. De hát össze vagyunk kötve, úgyhogy nagy vész nincsen, megtartjuk egymást. Már nem sokára fölérünk viszont a gerincre, úgyhogy ott már nem lesznek ilyen hasadékok. Hát akkor menjünk át rajta. Petya, Sanya bácsi. Petya, tiéd az elsőség. Na jó, hát akkor menjünk egyszerre, gyere. Már csak néhány kilométer van hátra. Az esténk teljesen egybefolyik a nappallal, és mivel a fények sem zuhannak alá, mi is kitartóan húzzuk a szánt egész nap. Petya örömmel vezeti a sort. Láthatóan már nyoma sincs rajta annak az aggodalomnak, ami az Imbolygó csónakban tört rá néhány napja, amikor átkeltünk a jégsapkához közelebb eső koreai állomásra. Őszintén megvallom, a hegyekben jobban érzem magam, mint itt a vízen. Az egész Gletscher túrától nem félek egyáltalán, de ez a nyílt, hideg tenger egyáltalán nem nekem való. Attól tartok, rögvest beleesünk és meghalunk mindannyian. Én meg azt mondom, ez az igazi élet itt a vízen. Itt az ember nagyon jól érzi magát, el van akár napokat, nem kell más, csak egy csésze tea, meg esetleg egy pohár forró papgulyás. Hogy beültünk ebbe a kis óceánjáró hajóba, csónakba, az jutott eszembe, hogy Shackleton utolsó expedícióján az Elefánt-szigetről egy hasonló méretű csónakban evickéltek át közel 1000 kilométert, amíg elérték Dél-Georgiát. Ott bálnavadászok telephelye volt, és hát így sikerült megmenekülniük, illetve vissza kellett még menni az ott hagyott társaikért. Fantasztikus, hogy egy ilyen kis lélekvesztőben képesek voltak átszelni a tengert. Ahogyan most mi utazunk, az kutyafüle ahhoz képest, hiszen nincs szél, nincs vihar, ez nem igazán óceán, ez csak egy öböl. Shackleton 1915-ös expedíciója valóságos legendává vált a sarkutazók körében. Az emberi kitartás, a túlélés, a hősiesség példájává. Hajójuk jégbe fagyott, mielőtt elérték volna a kontinenst, és 9 hónapos sodródás után darabokra tört. Újabb fél évet töltöttek a zajló jégen, majd a mentőcsónakokat vízre bocsátva Shackleton emberfeletti teljesítményt vitt véghez. 1200 kilométert sodródva elérte az egyetlen még elérhető emberlakta szigetet, Dél-Georgiát, majd visszatért az Elefánt-szigetre, hogy megmentse hátramaradt embereit. Beázott a bakancsom, és nagyjából most arra lefagyott a lábam. Nagyon éhes vagyok, meg szomjas, de nem megyek ki, mert nincs kedvem. Inkább lefekszem aludni.
hihetetlen mély hóban, latyakos mély hóban jöttünk, alig bírtuk húzni a szánokat. Én teljesen elfáradtam, de olyan mértékben elfáradtam, hogy azt mondtam itt az utolsó 2 kilométer, na elég volt, akkor most sátrat építünk, és lefekszek aludni. Egyszerűen nem bírtam, de te voltál a párom, úgyhogy te tudod. A 7. nap végére teljesen kimerültünk. Csak feküdtem mozdulatlanul és bámultam a sárga sátorponyvát. Pedig néhány napja még tele voltunk izgalommal, reményekkel. A több mint 1 tonnányi élelmiszer és felszerelés célba juttatása, aminek a súlya alatt mostanra szinte összeroppantunk, akkor még egy izgalmas kalandnak tűnt csupán. Nyomd meg egy kicsit, anyu! De fogd meg oldalról! Jó! Oda fagyott! Na most elárulom, hogy ez a legkisebbik szán. Az övéké is nagyobb, a miénk meg még nagyobb. Kamás is szenvedés, mire az ember fölveszi. Én már most el vagyok fáradva. Na hát akkor kevés tapasztalat hiány, fogjuk meg, azt húzzuk. A hajdani sarkutazók nyomába lépve az első önálló magyar antarktiszi expedíció szárnyát húzzuk most meg, és megtesszük az első lépéseket a táborhelyünk felé, ami a King George sziget távolabbi csücskében fekszik. Büszkén teszem meg ezt az első lépést. Repüljetek neki, mint az állat. Most jön a legmeredekebb. És kicsit jobbra menj, Péter. De szerinted, amikor pakoltunk, akkor ezt nem láttuk, hogy ez így nem fog menni? Dehogy nem. Mi van, hogyha 3 szánt összekötünk és még keresztbe És ide rendeljük a volgai hajóvontatókat. Egyébként nem rossz megoldás, amit a Zsolt mondta, hogy 3 szánt egymás mellé kötözni, csak az alját kell olyankor összekötözni, nem a tetejét. Én úgy értem, és akkor fölülre lehet pakolni. Simán csak mondjuk az a baj, hogy elképzelhető. már az is 100 kg, alig csúszik, mert nagyon fölfekszik a hóra, nem? Egy szánt még lehet tolni. 3-at már nagyon nehéz. Hajnali 3 órakor, a nap már régen fent van, a parti jégmező széléhez érkeztünk. Hát én úgy számolom, hogy 35 évvel ezelőtt egy Rock'n'Ball Pál nevű televíziós szerkesztő és jó magam kapta azt a lehetőséget, hogy egy szovjet expedícióval eljusson az Antarktiszra. Az Antarktisz egy hajóval megközelítéskor jó 2 hónapos hajóutat jelent, és mi mindössze 8 napot voltunk az Antarktisz egyik állomásán, amit Mirninek neveztek, és körülbelül 8 napot voltunk azon az állomáson, ahol ti jártatok, ahova ti 35 évvel később most visszamentetek. Lehet, hogy ugyanazokat a kiemelkedő sziklákat láttátok, lehet, hogy ugyanazokat a növényfajokat, vagy ugyanazokat az állat csoportosulásokat, pingvin kolóniákat láttátok, amiket mi láttunk akkor. Egy operatőr számára nagyon nagy dolog egy ilyen csodavilágba eljutni. Úgy gondolom, hogy
nem csak a látvány miatt, hanem a különleges körülmények között való munkavégzés miatt nekünk tulajdonképpen igazi antarktiszi viharok nem jutottak és nem voltak. Nekünk talán inkább a gyönyörű égboltok és a szép színes világ jelentették a rendkívüliségét az Antarktiszon. Nagyon-nagyon szeretnék visszamenni az Antarktiszra, természetesen ez egy ábránd. Közel a 70-hez az embernek ez már ne jusson eszébe, csak irigyelje azokat, akik most ott jártak. A naplomba a 8. napról ezt jegyeztem föl. Kiadós alvás után újra feltöltöttünk erővel, energiával. Már a felfeltámadó szél sem tudja kedvünket szegni, hiszen a hó alól apró zöld szálacskák integetnek. Zúzmó mezők. Biztos jelei annak, hogy megérkeztünk a jégmentes oázisba. Ha növények vannak, akkor állatok is lesznek valahol. És íme. Egy barna szkua, magyar nevén rablósirály. Vajon mit kereshet itt? Ha nem minket jött üdvözölni, akkor egészen biztosan táplálékra lesz. Azaz valahol a közelben pingvineknek kell lenni. Pingvineknek és más tengeri madaraknak, amelyek az oázisok lakói. Hihetetlen, de minden jel szerint megérkeztünk. És itt vagytok hát, madárkáim. Fiókáktól hangos Adélie pingvinek kolóniája. Bejó is a szemnek a vakító fehérség után a mocorgó, barnás, fekete tollabdák látványa. Most már biztosak lehetünk benne. Ebben a cudar antarktiszi nyárban mégsem leszünk egyedül. Az idő meg előbb vagy utóbb majd csak megjavul. A 8. napon, 3 napi gyaloglás után tehát sikeresen átszeltük a György-Király-sziget jégsapkáját, és megérkeztünk az Admiralitás öbölbe. Most megkeressük az olasz völgyet, és sátrat verünk. Ott lesz az otthonunk közel 3 hónapig. Ja. Eresztétek a kötelet egy kicsit. Ereszt. Jöhet. Ereszt meg jobban. Jobban. Ereszt. Hát itt szépen lecsusszantál volna oda az olvadékpatakba. Az egy szép nagy út lett volna, Sanya. Meg javítottad volna az átlagsebességedet, ami amúgy nem volt túl fényes. Azt akarod mondani, hogy végig hátul jöttem? Nem. Előjöttem, de lassan. Nem, hát a csapattal jöttél, de hát mindenki lassan ment. Ja. Alig bírtunk menni már. Hát rendkívül lassan mentünk. Állandóan építgettük ezeket a nyomatszánokat. Na jó, de hát ez a szép ebben a tájban, hogy itt nincsenek autópályák, mi? Hát ez. Nem lehet csak úgy pikpak átpattanni innen oda. Hát beledög lesz. Nagyon kimerítő volt ez a Whiteout egészen idáig. De itt már nagyon szép látvány fogadott, úgyhogy mindenért kárpótolt. Egy méretes bazaltciklán üldögélve még a tinta is szebb bívben kanyarog a papíron. Lekászálottunk a jégről, és kezdjük felderíteni kies oázisunkat. Birtokba vesszük a sziklákat, a hegyeket, ahol ember talán még sosem járt előttünk, és gyönyörű kilátással a tengerre felállítjuk a magyar tábort. 3 hónap önfelett filmezés és kutatás, vagy sátorba zárt tétlenség és elkeseredett küzdelem az időjárással. Vajon mi vár ránk?
Még egyikünk sem tudhatja. Talán csak az Antarktisz élőlényei, akik ugyanúgy kíváncsian fürkésznek most bennünket, mint ahogyan mi őket. Igen, talán ők sejtik, milyen meglepetéseket tartogat az első magyar expedíció számára a rövid antarktiszi nyár.